Sziasztok! A mai videó arról fog szólni, hogy kell a helyiségeket frissíteni, és ennek mi a feltétele. Vágjunk is bele. Az a legfontosabb, hogy mindig legyen határvonal. Ezt a határvonalat ki tudjuk alakítani falból, vonalból, vonalláncból, de az a lényeg, hogy ezek mindig kapcsolódjanak, mert egyébként gubancok lesznek, vagyis hát nem fogja frissíteni automatán a helységenket a program. Itt van most 3 szituáció. Kontrollerval kijelölöm a helységeket. Először elmegyek a helységre, és utána nyomom a kontrollert, és látszódik, hogy egyik sincs pontosan a helyén. Viszont látjátok, hogy középen van mindig egy ilyen kis X-es pontocska, és itt is. Az a lényeg, hogy ez mindig a tervezett helyiségeitek határvonalaink között maradjon. Tehát, hogyha húzunk egy falat, de arrébb kerül, akkor nem fogja tudni ide befrissíteni a helységet, mert kívül esik a nézőpontja. Szóval, hogy tudjuk frissíteni a helységeket, rámegyünk tervezésre, és a helységek frissítését előhozzuk. Ez csak akkor aktív, hogyha van helységünk, egyébként ilyen, mint a metszetes homlokzat tartomány, ilyen kis szürke, tehát rámegyünk, és akkor van különböző opciónk. Kipipálhatjuk, hogy a helységpecsét maradjon a helyén. Ez azért fontos, mert van, amikor frissít egy helységet, a helységpecsétet mindig a központba helyezi be, és hogyha ezt nem szeretnénk, mert ott más feliratunk van, akkor ezt érdemes kipipálni. Az alsó 2 pedig, hogyha korábban a helységen szilárdtest műveletekkel levágtunk elemrészt, akkor érdemes, hogyha ezeket ne kelljen újra csinálni, azokat is kipipálni. Nézzük is, minden helység frissítése. Kiírja, hogy a 3-as helyiségünk pipa, tehát őt frissítette szépen, meg is nézzük, tényleg teljesen rendben van. Viszont kiírja ilyen kis piros háromszöggel, hogy valahol gondot talált. Az 1-est és a 2-esnél. Na hát ilyenkor meg kell vizsgálnunk, amúgy, hogyha kép rámegyünk, akkor kijelöli nekünk, is kedves, és láthatjuk, hogy valahol a körvonalban kell hibát keresni. Ilyenkor, ha kivesszük a tiszta fal és gerenda metsződéseket, akkor láthatjuk az elemek vezérvonalát, aminek csatlakoznia kéne. És hoppá, itt van egy résünk a pillérnél. Hát gyakran előfordul amúgy, hogyha valamelyik elem betakarja a pontos metsződést, akkor figyelnünk kell rá, hogy tényleg metsződjön el a fal. De hogyha jól van beállítva a prioritás, akkor hiába metszetjük be. Ugye a kitakarás jól fog látszódni a pillér által. Úgyhogy itt a prioritással játszunk, és ne azzal, hogy a falat nem húzzuk végig. Jó. Visszaveszem a tiszta gerenda és falmetsződést. Itt ugye látszik, hogy itt a külső vonala, a vezérvonala ennek a falszakasznak. Tehát itt van egy vonalláncunk. Ha remegyünk a vonalláncokra, látszik, hogy ki van pipálva, hogy helységhatároló legyen. És akkor nézzük, itt alul van egy vonalunk. Hoppá, hát ez nincs kipipálva, akkor ezt is kipipáljuk. És akkor elvileg megoldottuk a problémát. Ha ennek a falnak bent lenne a vezérvonala, akkor nyilván a vonalat is bentig kéne húzni a vezérvonalig, hogy ez is az egyes teraszt is jól legenerálja. Akkor nézzük meg újból, frissítsük le, hogy látjuk, hogy teljesen jó mind a 3 helység, és ugye ez rengeteg időt tud megspórolni, ha nem 3 helységünk van, hanem több ezer. De hát
a problémákon végig kell mindig mennünk, mert akármennyire is szépen jól szerkesztjük, de azzal rengeteg időt meg tudunk spórolni, ha erre előre gondolunk, hogy mindig jó metsződésekkel szerkesztjük, jó kivágásokkal, a falnál beállítjuk, hogy helységhatároló legyen, ezt még megmutatom, elmegyünk egy falra, és ugye itt kiadja, hogy viszony a helységekhez. És a függőleges helységhatárolót mindig célszerű bekapcsolni. Nyilván, hogyha ez egy díszfal, vagy egy falból csinálunk olyan elemet, ami nem kell, hogy a helységre hasson, például egy paraván, vagy valami, akkor mindenképpen próbáljuk ki, hogy nem hat a helységekre. Viszont ha előtétfalat csinálunk, akkor érdemes kivonás a helységből, mert ugye akkor nem biztos, hogy fog csatlakozni a maga kontúrhoz, bár az a legcélszerűbb, hogyha az előtétfalat is csatlakoztatjuk a kontúrhoz, és prioritásra lejjebb állítjuk, hogy az ne látszódjon, mert abból szokott a legkisebb galiba lenni, de a kivonás a helységből is általában szokott működni. Jó, akkor rányomunk, hogy oké, és köszönöm, hogy végignéztétek a videót, iratkozzatok fel a csatornára, sziasztok!